Október 23-a van az 1956-os forradalom és szabadságharc kitörésének 65. évfordulója. Idén ismét korlátozások nélkül lehet ünnepelni. Reggel 9 órakor katonai tiszteletadás mellett Kövér László házelnök és Benkő Tibor honvédelmi miniszter jelenlétében a himnusz hangjaira vonták fel Magyarország lobogóját a Kossuth téren. Áder János köztársasági elnök pedig az új köztemető 301-es parcellájánál rótta le tiszteletét az 56-os hősök előtt. Orbán Viktor miniszterelnök délután 3:30-tól mond beszédet az Andrássy út és a Bajcsy-Zsilinszky út kereszteződésénél, este pedig több helyen lesz fényfestés. Az országgyűlés elnöke és a honvédelmi miniszter jelenlétében kezdődött a központi ünnepség az 1956-os forradalom és szabadságharc 65. évfordulóján az országház előtt a Kossuth téren. Kérek engedélyt! Október 23-a nemzeti ünnepünk alkalmából Magyarország lobogójának ünnepélyes felvonására. Az engedélyt megadom. A nemzeti színű zászlót a himnusz hangjaira katonai tiszteletadás mellett vonták a magasba. Az ünnepséget többen magyar zászlóval a kezükben nézték végig. Áder János köztársasági elnök az új köztemető 301-es parcellájánál rótta le tiszteletét az 56-os hősök előtt. Az államfő katonai tiszteletadás mellett helyezett el koszorút az 1956-os forradalom névtelen áldozatainak sírjánál. Áder János ezután főhajtással tisztelgett a forradalom erdélyi mártírjainak emlékhelye előtt. 65 évvel ezelőtt ezen a napon kezdődött a kommunista diktatúra és a szovjet megszállás elleni forradalom és szabadságharc. 1956. október 23-án délután az egyetemisták az utcán követelték a szovjet csapatok kivonását. A zászlókból kivágták a szovjet mintájú címert, így lett a lyukas zászló a forradalom jelképe. Október 23-án este pedig a forradalmárok ledöntötték a Sztálin szobrot. A több ezres tömeg ellepte Budapest belvárosát, a békés tüntetés szinte órák alatt népfelkelésé változott. A kommunista hatalom ellenségesnek minősítette a megmozdulást, a budapesti és vidéki tömegtüntetéseket véres atrocitások kísérték, a forradalom leverését pedig kegyetlen megtorlás követte. Több száz embert kivégeztek, és koncepciós perek után ezreket ítéltek börtönbüntetésre. 1956. október 23-án Debrecenben, és erről keveset szoktak beszélni, eldördült az első sortűz. A kommunista rendszer már október 23-án megmutatta, hogy a hatalmat akár emberéletek árán is meg akarja tartani. Erről a Veritas Történetkutató Intézet tudományos munkatársa beszélt az M1-en. Kis Dávid történész úgy fogalmazott, bár az országvezetői a néphatalmát hirdették, valójában a kommunisták egy működésképtelen rendszert hoztak létre. Emiatt féltek az emberektől, és ez vezetett a véres megtorlásokhoz is. Mivel nem találnak elég ilyen forradalmi vezetőt, ezért nagyon sok olyan embert végeznek ki, akinek mondjuk kisebb szerepe volt a forradalomban, igazából nem is lehetett volna az akkori törvények szerint sem kivégezni, egész egyszerűen szállítani kellett a szállítani kellett a rendszernek azokat, illetve a megtorlási gépezetnek azokat, akiket tulajdonképpen ki lehet végezni. Október 23-át a rendszerváltozás után összeült első szabad országgyűlés az első ülés napján első törvényében nyilvánította nemzeti ünneppé. Ezt a 2012-es alaptörvény is megerősítette.